az álló vagy ülő embernek az állkapcsa, ha elalszik és a tónus megszűnik, leesik. Mindenki látott már valakit, aki beül a vonatnak a sarkába, ugye elalszik, és akkor ugye leesik az álla, mint egy halottnak. Szentágatai János 1912-ben született, az orvosi tanulmányait a Pázmány Péter Tudományegyetemen végezte, 1935-ben kapott orvosi diplomát, és az idegrendszeri kutatásait Lenhossék Mihály mellett kezdte, aki a Európa szerte híres neuroanatómus volt. 1946-ban a Pécsi Erzsébet Tudományegyetem Anatómiai Intézetébe hívták meg vezetőnek. Ebben az időben az intézetben nem voltak diplomások, csak orvostanhallgatók, akiket externistának hívtak akkoriban, és Szentágatai ővelük kezdte el a pécsi korszakát. Neki az elsődleges feladat ekkoriban az oktatás volt. Ő tartotta a tantermi előadásokat, az externisták a gyakorlatokat vezették, és így elindult az oktatómunka a Pécsi Egyetemen is Szentágatai vezetésével. Szentágatai Budapesten elkezdett írni egy 3 kötetes anatómia atlaszt, és ennek a munkáit folytatta itt. A grafikai részét egy pécsi festőművész készítette, és végül ez Magyarországon a második legnagyobb könyvsiker volt, 32 nyelven 82 kiadást ért meg. Szentágatai folytatta a Budapesten megkezdett kutatásait a reflexívekkel és a szemmozgásokkal kapcsolatban. A legnagyobb eredménye a szemmozgató agyidegek és az egyensúlyt érző receptorok közötti idegi kapcsolatoknak a leírása volt. Ezt 1950-ben Kossuth-díjjal jutalmazták. Szentágatai a fiatal kollégáival, orvostanhallgatókkal kezdte el egy új tudományágnak a művelését, a belső elválasztású mirigyek idegi szabályozását és az idegrendszer fejlődésének a vizsgálatát. Ezek az emberek később nemzetközileg elismert nagyon jó nevű kutatók lettek. Az intézetben, a Diska-Győző utcában szűk hely volt, ott 2 laboratóriumot alakítottak ki, egy állatműtőt és 4 kisebb dolgozószobát, ahol a munkáikat végezhették. Én 1956-ban kerültem a Pécsi Egyetemre, és majd gimnazista koromban is kutató szerettem volna lenni, és az anatómiai előadásokon hallottam, vagy láttam, hogy itt komoly kutatómunka folyik, így jelentkeztem az intézet diákkörébe, és Réthelyi Miklóssal együtt Szentágatai vezetett be bennünket a tudományos kutatásba, elmondta, hogy mi a kutatási téma, milyen állatműtéteket kell elvégezni, azt be is mutatta, és egészen a szöveti feldolgozásig végigvitt bennünket ezen az anyagon, és amikor már kellő gyakorlatot szereztünk, akkor önállóan dolgozhattunk tovább. Szentágatai nagyon jó előadó volt, az előadásai lendületesek, sokrétűek, szerteágazóak, gyakran elkalandozott a témától, de mindig népszerűek voltak, és érdemes volt meghallgatni, a tanterem mindig zsúfolva volt Szentágatainak az előadásain. A táblára elegáns rajzokat készített, ahol a tananyagnak a lényegét rögzítette, és ezek a szigorlati fölkészüléshez sok segítséget adtak. Nemzetközileg igen nagy tekintélye volt Szentágatainak, 10 akadémia választotta külföldi tagjává, 10 akadémia tiszteleti tagjává, és 3 egyetemnek volt díszdoktora, többek között a Pécsi Orvostudományi Egyetemnek is. Nemzetközi tekintélyét az is igazolja, hogy 1961-ben Jegorov, az első szovjet űrhajós orvos ismerte Szentágatainak egyensúlyérzékeléssel kapcsolatos munkáit, és eljött Pécsre Szentágataihoz, hogy vele konzultáljon. Szentágatait 1963-ban meghívták a Budapesti Orvostudományi Egyetem egyes számú anatómiai intézete igazgatójának. A távozása után az első tanítványai közül Flerkó Béla lett tanszéki utódja, aki folytatni tudta Szentágatai magas szintű kutató és oktató munkáját. A Pécsi Orvostudományi Egyetem nagyon sokat köszönhet Szentágatai Jánosnak.